Hello! Most egy kicsit gyakorolni fogok. Azt szeretném bemutatni, hogy mi az a fajta gyakorlás, amiben én hiszek. Az ismétlés egyébként röviden. 8 ütemet fogok játszani egy sopán mazurkából, majd meglátjuk, hogy hányszor gyakorlok egy kicsit. Ez 8 ütem volt, és akkor ezt fogom gyakorolni. Jó párszor eljátszom. Ez a darab egyébként 3 oldalas, és én ebből 8 ütemet játszom, ami körülbelül egy sor. De ez egy nehéz sor, úgyhogy ezt most sokszor eljátszom, és hát természetesen nem tempóban, hanem annál sokkal lassabban. Még nem megy tempóban. De majd fog. Once more. Újra, picit lassítok. Ez a lassabb tempó egyrészt segíti a kezeimet, hogy ne feszüljön be, jobban átlátom agyilag, hogy mi történik a kottában, és sokkal inkább nyugodtan tudok gyakorolni. És a folyamatot szeretném, hogyha mindig élveznék a tanítványaim, és nem azt várnák, hogy majd amikor tudják az adott darabot, akkor mennyire jó lesz, mert én ezt most halálosan élvezem, de tényleg. Na újra!
először sikerült nem begyorsítani, azt hiszem, eddig mindig gyorsabb lett a vége, mint az eleje. Türelmesen kezdem, és próbálok abban a tempóban maradni. Tudom a kottában, hogy hol vagyok. Ez nem jelenti azt, hogy soha ne néznék a kezemre, néha oda pillantok, de tudom, hogy melyik ütemben, melyik negyednél tartok éppen. Megpróbálok most hozzá számolni, 3/4-ben van leírva, a mazurka az mindig egy 3/4-es tánc, és most megpróbálok hangosan számolni hozzá, ezt még nem próbáltam ki, és még nem megy annyira nagyon jól, de ezért lassan fogom csinálni. 1, 2, játszom, plusz még egy negyedet, mert ott ér véget az értelmes zenei sor. Egy zenei sort játszom tulajdonképpen. Na még.
Sokkal hasznosabb ez a gyakorlás, mint hogyha az elejétől a végéig eljátszanám mind a körülbelül 18 sort. Körülbelül annyi lehet, mert hogy ezen az oldalon van 6 sor és 3 oldalas a darab, én pedig csak egy darabot gyakorlok, de ezt valószínűleg most egész jól megtanulom, hát úgy, ahogy mindig lehet jobban, és természetesen sokkal gyorsabb lesz majd a darab maga. De hogyha az elejétől a végéig eljátszom egyszer, az egy csomó idő, és ez sokszor elmondom órán, hogy olyan, mintha mondjuk lenne egy 40 versszakos vers, és azt elolvasnám az elejétől a végéig, és el akarnám mondani utána kívülről. Azt úgy nem nagyon lehet. Lehet, hogy van valaki zseni köztetek, vagy a világon, aki ezt úgy tudja, tudná memorizálni, de ugye úgy szoktunk verset is tanulni, hogy 2 soronként. És ez ugyanaz. Hiába most még nem is arra törekszem, hogy kívülről megtanuljam, még csak a kotta, hogy kottából tudjam folyamatosan játszani egy bizonyos tempóban, egy olyan 40%-os tempóban, de ahhoz is bizony, mivel rengeteg szólam, és zongorában a 2 szólam az sok, tehát egy főleg, jó, itt most még több szólam van, de a kezdőknek a 2 szólam, hogyha egy 8 ütemes darabnak sokszor hallom azt órán, hogy nem igaz, hogy ezt az egy sort nem tudom eljátszani, és mondjuk 8 ütem és 2 szólam. Az rengeteg. Tehát, hogy tényleg az olyan, mint mondjuk egy alsós gyereknek egy 5 versszakos vers. Tehát, hogy azt is lehet, hogy egy óráig tanuljuk otthon, vagy 2 óráig, vagy nem tudom, vagy egy 10 versszakos vers. Szóval, hogy én mindig arra intem a tanítványaimat, hogy nyugi, sokszor eljátszani, és sokat hallom azt, hogy másodjára belekezd, és jaj, de béna vagyok, mert már megint nem sikerült. Nem arról van szó, hogy nem sikerül, hanem egyszerűen még olyankor nem tudja az illető. Mint ahogy még én sem tudom ezt a Chopin mazurka 8 ütemet, plusz 1/4, úgyhogy én ezt még most gyakorlom. A felvétel azt hiszem, hogy 1 órát tud készíteni, maximum egyszer csak abba hagyja. Én ezzel jól ellennék egyébként így évekig is ezzel a 8 ütemmel. Hops, új rendhiba. De egyszer eljátszom pedál nélkül, mert a pedál ápol és eltakar. Nem lesz annyira szép, mint eddig volt. Pedál nélkül gyakorolni, mert olyankor a kéz rá van kényszerítve. Ugye halljuk, tehát hogy bennünk van egy kép, hogy mit szeretnénk hallani. És hát azt szeretnénk hallani, hogy így szépen összecsengjen. De pedál nélkül nehezebb összecsengetni, és sokkal inkább ügyesedik a kéz, ha mindent a kezünkkel szeretnénk megoldani, és amikor már tényleg nagyon, nagyon ügyes a kezünk, és arra rátesszük a pedált, sokkal szebb lesz, mint hogyha a pedált arra használnánk, hogy amit a kezünk úgy ellustálkodna, azt összekössük pedállal. Úgyhogy én most maradok a pedál nélküli gyakorlásnál. És eljátszom nem tudom hanyadjára, nem számoltam, ezt a 8 ütemet.
onnan majd kigyakorlom, ha odaérek. Mégis egyben eljátszottam, mert úgy érzem, hogy még úgy egy szinten van körülbelül ez a 8 ütem, úgyhogy egybe jó gyakorolni. Most ráteszek egy kis pedált, hát egy picit szebb lesz a hallgatóságnak, bár aki még mindig nézi ezt a videót, annak érdemes zongoráznia. Annak van kitartása. Ismétlés a tudás anyja, mondták oly sokszor gyerekkorunkban, nem hülyeség. És játszanám én ezt gyorsabban, de még nem tudom gyorsan játszani, és ilyenkor szokták azt csinálni sokan, hogy elkezdik nagyon gyorsan játszani, és minden ütemben beleakadnak. És olyankor az történik, hogy a hibákat gyakoroljuk be. Úgyhogy én abban hiszek, hogy az a jó módszer, legalábbis nekem az vált be, hogyha addig játszom, amíg észre se veszem, hogy gyorsul. Ezt csinálom már 1 órát, holnap 1 órán keresztül, holnap után 1 órán keresztül, és egy hét múlva, ha ma mondjuk fölvenném, mondom ezt, miközben fölveszem, szóval mondjuk egy hét múlva is fölveszem, de mondjuk csak egyszer eljátszom, és összehasonlítom a 2 videót, ég és föld lesz a különbség. És tényleg hiszek abban, hogy magától gyorsul, akkor nem lesz így hüvelygyulladásunk, nem fájdul meg a kezünk, és hát jó sokszor eljátszok, ami azért, ha nincs is az életben garancia, de mégis egy kisebb fajta garancia arra, hogy meg is tanuljuk a darabot. Úgyhogy én azt mondom minden nyugati embernek, hogy egy kicsit tanuljunk kelettől, és hogy nyugi. Újra! Olvastam egy nagyon jó könyvét, ő egy nagyon híres hegedűművész volt, és ő mondta, hogy otthon gyakoroljunk, és a színpadon zenéljünk. Ezzel most lehet vitatkozni, az biztos, hogy a gyakorlás és a zenélés 2 különböző dolog. Szerintem, mindig hozzáteszem, hogy ez az én véleményem. Én most nagyon élvezem, amit csinálok, tehát hogy nem az van, hogy elhatároztam, hogy 1000-szer eljátszom, ha belepusztulok is, mert nagyon-nagyon élvezem, de nem biztos, hogy most a szívemből játszom, hanem inkább ez egy ilyen intellektuális élvezet. És amikor majd így magától megy a kezem tényleg, és bele se kell gondolni, de az lehet egyébként, hogy egy fél év múlva lesz ennél a darabnál, és ezzel nekem semmi problémám, akkor tényleg lehet szívből, lélekből játszani. És az egy annyira csodálatos élmény, de nekem nem nagyobb élmény annál, vagy hát teljesen más egyébként, mint hogy most gyakorlom, és tényleg egyszerűen így, most ez nem tudom jobb szóval kifejezni, intellektuális élvezet, hogy egyszerűen az agyam működik. És nem azt mondom, persze szívből játszom meg, hogy hallom, hogy jaj, de szépek ezek az akkordok, így külön-külön, de most még úgy nem játszanám el ezt a 8 ütemet valakinek, hogy
hogy na ezt most akkor így tessék, neked játszom, jön a szívemből, mert még ott nem tart. De ezek a fázisok, ezek nagyon-nagyon jók tudnak lenni. Valamelyik tanítványom mondta a héten, hogy mennyire nem kreatív a zongora tanulás, mert hogy mennyiszer ismételni kell. És ezen annyit gondolkoztam, és még így nem is tudom teljesen jól megválaszolni. Szerintem ezt így át kell élni, hogy eljátszom milliószor, és hogy az annyira csodálatos, hogy mindig mást hallok meg a darabban, mindig másra figyelek. Egyszer számolok hozzá, egyszer pedál nélkül gyakorlom. Ha már 5000-szer eljátszottam, akkor is mindig van egy-egy harmónia, amit egy kicsit másképp hallok meg. Ha már ennél sokkal jobban tudom, mint most, akkor elkezdek arra figyelni, hogy a felső szólam emelkedjen ki. Vagy hogyha középen van a dallam, mert itt most 4 szólam is vannak, általában 4 hangot üt le a zongora itt egyszerre, vagy az alsóban, akkor ott emeljem ki, vagy hogy na igen. Szóval, hogy mindig meghallani, hogy melyik a lényeges hang, melyik a kevésbé lényegtelen. Nincs lényegtelen hang, de hogy melyiket érdemes egy kicsit hangosabbra játszani, kicsit halkabbra. Tehát, hogy ennél kreatívabb dolgot én elképzelni nem tudok, mint a gyakorlás. És ez nem csak a zongorára igaz, szerintem bármire, bármilyen tanulásra. Tehát, hogy a folyamatban elmélyülni. Szerintem ez egyszerűen zseniális ajándék az Úrtól, hogy ezt így megadta nekünk. Na, hát én folytatom ezt a 8 ütemet, jó? Mert még nem megy. Illetve ilyet sem mondunk, hogy nem megy. Nagyon jól megy, csak lesz még sokkal jobb. Jönnek a hibák, az azt jelenti, hogy vagy a figyelem fárad, vagy egy picit túl gyors, és számolok egyet. Most 6-ban számolok, 3/4-ben van leírva, de sokszor, amikor még lassabban gyakorlunk, akkor érdemes 6/8-ba átrakni a 3/4-et. Megpróbálom hangosan számolva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Ugye mondtam, hogy az első negyeden hagytam abba, tehát 2/8-ot számoltam most a végén, mert hogy akkor nem 1/4 játszottam a legutolsó, a 9. ütemből, hanem 2/8-ot. Most újra 3-ban számolok. 3-ban talán azért nehezebb, főleg kezdőknek, mert hogy nagyon lassú, még az a lassú 3 is nehezebb érezni, ezért osztjuk föl 6-ra. Na most újra 3. 1, 2, 3. Tempó. Számolok, mert segít. A metronóm is nagyon segít, és a metronóm azoknak jó, akik azt csinálnák, mondjuk, hogy 1, 2, 3, 1, 2, és begyorsulnak, de egy idő után meg lehet tanulni, hogy önuralom, és nem gyorsulunk be. Vagy majd az egész ugye gyorsul.
nem begyorsulni, és csak magamban számolok. Most még csak a hangokat tanulom, idézőjelben van a csak, tehát most még nem érdekel engem most dinamika, hangerő, vagy hogy hol kell egy kicsit belegyorsítani, belelassítani, hol van a csúcspont, hanem egyszerűen tanulom a hangokat, és esküszöm, hogy baromira élvezem. Lehet olyanokat is csinálni, hogy éneklünk egy-egy szólamot, de ez most hát elég nehéz lenne, de megpróbálom, hát egye fene. A tetejét fogom énekelni, viszont egy oktávval lejjebb. Ez most egy kicsit magas lenne, és biztos, hogy meg fogok állni néha ellenőrizni, de hogy azt akarom megmutatni, hogy lássátok, hogy annyira, de annyira kreatív dolog a gyakorlás, hogy az valami hihetetlen. Szóval a legtetejét fogom énekelni, illetve hát nem megpróbálom, megcsinálom. Nem tetszik a megpróbálom szó, hanem megcsinálom, maximum leállok néha. És ABC-s névvel fogom, jó? 4 bénk van, B, S, A, D, E, meg még néha hír, lesz benne, na most nevessetek, lesz benne olyan, hogy S, S, amikor egy E elég 2 B-t ír. Na jó, hát akkor nézzük csak. Volt benne egy bebé, amikor a H elé írt 2 B-t, H leszállítva egy B-vel az lesz a B, és ha még egy B-t teszünk elé, akkor még egy fél hanggal leszállítjuk, akkor bebé lesz. Még egyszer megcsinálom ezt, ez nekem nagyon tetszett. Mármint nem a saját énekem, hanem annyira jó így gyakorolni. Kihalljuk jobban. Ha énekelve gyakorlod, és persze minden 4 szólamát lehet énekelni, akkor utána sokkal jobban kihallod, de ezt énekeltem. Remélem, hogy ez most jó volt. Na még egyszer. Megpróbálom magasan, aztán ha visítozom, akkor bocsánat. Elnézést a visításért. Ma nem énekeltem be egyáltalán, sőt már elég rég énekeltem, és nem terveztem, hogy a tetejét elénekelem, csak gondoltam, hogy így könnyebb kihallani. Most újra még elénekelem egy oktával lejjebb, hogy amit fönt hallottok, én lent fogom énekelni. S, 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 D, C, B,
kottolvasási gyakorlat, amire azért a kezdőknek elég sokáig szükségük van. Nem javaslom, hogy odaírjuk a hangokat, bár sokan szokták megtenni, és meg is szoktam engedni tanítványaimnak, hogy írják oda, de ha mindig kiszámolod, egy idő után sokkal jobban rögzül. Ha meg még énekled is hozzá, az csúcs. Na még egy ének, de ígérem egy oktávval lenne.